Köszöntöm a SZIK Sport kedves nézőit, a Sportklub című adásunkat látják. Ma sajtótájékoztatót tartunk, azért, mert hétfőn 19-én 7 órakor gigáci küzdelembe fog összecsapni két történelmien nagy csapat, a SZIK FC, illetve a Dinamo SZIK. A két csapat képviseletében Hustár Ferenc SZIK FC-től, illetve Judák Attila Dinamo SZIK érkeznek, akiknek a kedves riporterek kérdéseket tehetnek fel. Majd kedden, 20-án ugyancsak 7 órakor a SZIK KC és az Old SZIK kosárlabda csapatok fognak összecsapni, és ugyancsak Salamon Andris a SZIK KC-től, illetve Kordás Attila Kordi érkezik az Old SZIK KC csapatoktól, és nekik tehetik fel a kérdéseket. Jó szórakozást kívánok, és most pedig felkérem a kedves riportereket az újságoktól, tévétől, illetve rádiótól, hogy tegyék fel kérdéseiket a hamarosan érkező képviselőknek. Az imént hallhattuk, hogy egy történelmi mérkőzésnek lehetünk majd a tanúi. Azt szeretném kérdezni, hogy sikerült felkészülni erre a küzdelemre, illetve milyen kimenetelt várnak a mérkőzéstől? Hát az év elején még nagyon gyengén szerepeltünk, viszont évközben érkeztek erősítések, és úgy érezzük, hogy ezeket sikerült a csapat jó oldalába építeni ezeket az erősítéseket, úgyhogy én úgy gondolom, testben és lélekben fölkészültünk a mérkőzésre, ha bár nem lesz könnyű, az egyik köztudott a Dinamo egy nagyon erős csapat. A tabella harmadik helyén áll jelenleg, szoros a verseny, úgyhogy nehéz lesz, de ott leszünk, és megnehezítjük a dolgokat. Hát a kérdésre válaszolva, a Dinamo nagyon sokat fejlődött tavaly óta, a támadó játékuk nagyon sokat fejlődött. Nekünk a védekezésünkben van az erősségünk. Vincent Máté a kapusunk, egy vadállat. Nem tudom, hogy ki lesz nálatok a csatár, de valószínűleg nem fog egyedül lenyomni a pályáról. Ezért hívtunk papot is, esetleg utolsó kenetet föl tud megszakadni. Majd meglátjuk, nálunk is nagyon sok hiba van, a támadó játékunk még mindig nem az igazi. Meglátjuk, ez egy 3 esélyes mérkőzés, a labda gömbéjű bármi megtörténhet. Köszönjük szépen! Köszönjük. Két nagymúltú és nagy reményű csapat játékosait láthatjuk. Meg szeretném kérdezni, hogy milyen reményekkel, elvárásokkal lépnek majd kedden a pályára, illetve mit üzennek a másik félnek? Köszönöm a kérdésed, ez nagyon kedves. Nem reményekkel futunk neki ennek a meccsnek, hanem egyszerűen egy elvárásról van itt szó. Győzni jöttünk. Mondanám, hogy jó csapat tényleg ez az Old SZIK, de nem fogok hazudni. Porba fogjuk őket tiporni. Tényleg most új igazolásaink vannak, Kovács Kati és Kálmán Judit olyan löketet hoznak a csapatba, edzéseken érzem, és tényleg olyan jó, hogy nyerni fogunk, ennyi. Először is szeretném köszönteni a sajtóképviselőit. Nem értek egyet az előző nyilatkozattal, ugyanis kérem szépen, mi az Old SZIK KC vagyunk. Mi már akkor pattogtattuk a labdát, amikor ők még jószerivel meg sem születtek. Tehát mi már akkor a pályán voltunk, és győzelmeket értünk el.
A legfontosabb mondat, ami a mi taktikánkat jellemzi, az évek meg a rutin. Én azt gondolom, hogy ezzel a hozzáállással esélyük nem lesz a fiatal kis suhancoknak, és mi öregek megmutatjuk, hogy igenis a hagyományokhoz hűen mire lehet büszke a kosárlabda nemzedék. De ezt még hozzátenném, hogy nyilván idősebbek vagytok, öregebbek, de mi fiatalok egyszerűen több energiánk van, többet tudunk futni. Persze lehet a rutinnet meg ezekre hivatkozni, de nem érdemes. Itt a gyorsaság számít, az ugróképesség, hiszen tönkre fogunk titeket tenni. Nem értek ezzel egyet. Én azt gondolom, hogy a fiatalok el fogják izgulni, és túl fogják izgulni ezt a meccset, és a gyorsaságukkal le fognak futni a pályáról. Mi igenis a földön maradunk, nem szállunk el, mi csak bedobjuk a labdákat, és ezzel több pontot érünk el, mint ők. És különben is. A győzelem számunkra az egyetlen és elvárható eredmény. Ugyanezt tudnám mondani, de sajnos ugye mindkettőnk közül nem nyerhetünk, szóval tehát mindketten nem nyerhetünk. Ennek következően mi fogunk nyerni. Köszönöm. Én egy dolgot szeretnék, sok sikert szeretnék kívánni a SZIK KC-nak, de sajnos a vereséggel kell számolniuk, úgyhogy ennek ellenére gratulálok, hogy kimennek állni ellenünk. Elnézést, hogy nevettem, csak azért nevettem, mert sok sikert kívánt, én sok szerencsét szeretnék kívánni. Meg lesz. Köszönjük szépen.